Ha most a Marsra költöznél, akkor mi lenne az, amit elvinnél magaddal oda Marosvásárhelyről? Elvinném a Mélyben című előadást, mert azt úgyis csak a marslakók értik meg teljesen. Elvinném a Muresmót úgy, ahogy van levegőstől és szellőzőrendszertől, hogy tudjak levegőt kapni a Marson, amiben van KFC is, WC is, úgyhogy király életem lenne a Marson. Hát a Tutunt, és a hátsó udvarban egy hatalmas kávéraktárat, mert kávéfüggő vagyok, és ott is szükségem lenne rá. Én az indokolatlanságot vinném magamat, ezt úgy képzelem el, hogy ott lennék egyedül, és akkor minden nap történne valamilyen random. Így megjelennének emberek, és akkor csinálnának valami indokolatlan, random hülyeséget, és aztán el is tűnnének. És így szépen minden napra lenne egy indokolatlanságom. Én elvinnék egy szombatestét a G-ből, mert hogy az mindig olyan másmilyen és tök jó. Akkor szerintem mindenféleképpen ezt a két idiótát vinném elsősorba, hogy ne unatkozzak, de hogy ne unjam meg őket, szerintem elvinném még Abát is, meg Bányai Kelemen Barnát, hogy nézhessem őket, amit éppen alkotnak valamit. Hát mert a Marson nincsen színház, azért. Vinnék magammal tampont, cigit, kávét, hangzásgátlót, csak a szükséges dolgokat. Sört. Ó, nagyon sok sört. Mert az épp külső, az épp belső takar és fordítva is. Hát több doboz klikkes kentet, mert az sehol nincs. És tiszta bugyit, és a fogkefémet, és egy doboz fogkrémet. Egy Platón kötetet. Cigit. Jó, cigit. Cigi nélkül nincs élet, és mert a legjobb barátnőm nélkül sincs élet. Mindenképpen egy autót lenne mellettem. Egy cuki pasit. Ne unatkozzak. És egy laptopot. A Tutunt. Mert abban minden benne van, ami számít. Haverok, sör, cigi, jó zene. Én magammal vinnék egy hatalmas nagy házat, ami tele van mindennel, ami kell, könyvek, filmek, zene, és beletömném előtte az összes barátomat, hogy jöjjenek velem. Magammal vinném Jockát és a Rádió Gagát. Valószínűleg a tömbházlakásom, mert hogy ott minden megvan, ami kell. Pochissimo tempo qui. E quindi l'unica cosa che mi porterei con me, perché è ovunque, ed è un bel ricordo, e non so se mi servirà su Marte, sono le scatole di cerini che trovo nei locali. Akit elvinnék, az a barátnőm lenne. A bulevár tetejéről azt a kis budikocsmát vinném a kilátással együtt. Az Ócska piacot, mert legalább változatos. Az egyetlen dolog, ami változatos tud lenni Vásárhelyen. Petrupékséget vinnék magammal, hogy mindig tudjak enni olyan sajtos sonkás rudat reggelente, vagy hát valamilyen Marson lévő napszakban. Sok szép marosvásárhelyi lányt és sok könyvet. A Pantera diszkográfiát, hogy legyen meg a lelki egyensúlyom. Két dolgot vinnék Vásárhelyről, az egyik a Városháza előli szobrot, itthon ne legyen gondolás, a másik az okostelefonomat, hogy tudjam posztolni, hogy milyen is az élet a Marson. Szerintem elvinném magammal az iPodomat, a Bibliámat vinném magammal, tudjam felolvasni hangosan. Kinek? Hát gyakorolnék, hogy hogyan kell olvasni, és a Marson úgy gondolom, hogy létesítenék egy külön vallást. Az összes csikit.